Közeledik a felsőoktatásba jelentkezés határideje, most fognak szakot és intézményt választani a tovább tanulni vágyók. Hogy a sikeres felvételt követően mik a teendők, arról a Pécsi Tudományegyetem egyetemi hallgatói önkormányzatának elnökével, Takács Gyulával beszélgetünk. Üdvözöllek! Üdvözöllek én is, és a tévénézőket is egyaránt. Milyen kérdésekben tudtok tehát segíteni az első éves hallgatóknak? Azt látni kell, hogy amikor a ponthatárok kihirdetése kerülnek, hogy a hallgatók azonnal már kötődni fognak a Pécsi Tudományegyetemhez, és eltelik kvázi egy hónap, mire a hallgató jogviszonyt meglétesíteni fogják. Ez egy olyan időszak, ahol nagyon fel kell készülni a hallgatóknak arra, hogy hol fognak lakni, milyen olyan jellegű kötelezettségeik vannak, amelyek ténylegesen nem kifejezetten a tanulmányokhoz, inkább az itt lévő életükhöz kötődő kötelezettségeket foglalják magukba. Ilyen például egyébként a lakhatásnak az első számú biztosítása. Itt ugye nyilván kétféle módon tudják hallgatók ezt biztosítani, ez egyik az a kollégium, másik pedig maga az albérlet. Az albérlet tekintetében maga a piac kínál lehetőségeket arra vonatkozóan, hogy tudjanak találni maguknak olyan szobatársakat és albérleti alternatívákat, amelyel tudnak utána a pécsi életbe becsatlakozni. Amiben mi tudunk segíteni, az talán inkább a kollégium elhelyezés. Itt tudni kell az, hogy szinte rögtön már a felvételi tájékoztatóval küldünk egy tájékoztatót a kollégium jelentkezésre vonatkozóan. Itt pedig az elmondható, hogy a hallgatók 80-85%-át, akik jelentkeznek elsőévesek a kollégiumba, fel fogjuk tudni venni. Hogy milyen kollégiumban nyernek felvételt, ez sem általában nem mindegy. Pécsett rendkívül pozitív a helyzet ilyen tekintetben, hiszen gyakorlatilag a volt PPP-s rekonstrukciós eljárásban olyan kollégiumaink vannak, amelyek abszolút versenyképesek Magyarország teljes felsőoktatását tekintve. Ide tartozik az például, hogy összesen 2900 kollégiumi férőhelyen rendelkezünk. Ezeket a kollégiumi félőhelyeket az Egyetemi Hallgató Önkormányzat kezdeményezésére és a kancelláriával közösen tudtuk a kollégium díjakat csökkenteni az elmúlt évben. Így aztán azok a kollégiumok, amelyek korábban rendkívül jól fel voltak újítva, és 18.000 forintos kollégiumi díjként lehetett őket igénybe venni, a Jakab-hegy és a Szalai László kollégium esetében például 9.320 forintra tudtuk csökkenteni, ez egy rendkívül nagy eredmény. És itt jön szóba közvetetten az a stratégia, amely kapcsán az elsős hallgatókat kifejezetten ugye tudjuk támogatni, hiszen nem csupán elég egy kollégiumba bekerülni, gyakorlatilag az ösztöndíj rendszert is hozzájuk kellett igazítani, oly módon, hogy az elsőéves hallgatóknak rendszeres tanulmányi ösztöndíj nem folyósítható a kormányrendeletnek megfelelően, így aztán egy kifejezett elsősök kiegészítő alaptámogatására tudnak a hallgatók pályázni. Ez 60.000 forintot jelent egy fél évre vonatkoztatva, havi folyósításként tudjuk ezt részükre biztosítani. Ez egy szociális alapú támogatás. Mindemellett egyébként szociális alapon már szeptemberben találkoznak a hallgatók a rendkívül sokrétű ösztöndíj rendszerünkkel, így aztán teljesítmény és szociális alapon több pályázatot is lehet pályázni. Az elsőéves hallgatók esetében azért az elmondható, hogy aki rendkívül rászoruló, az még ezt az egyébként csökkentett kollégiumi díjat is megpályázhatja oly módon, hogy az Egyetemi Hallgató Önkormányzat át tudja vállalni ennek a költségét. Ez az esélygyelőségi pályázat. Én azt gondolom, hogy azok a hallgatók, azok a családok, akik és kifejezetten Pécs olyan agglomerációs környezetéből érkeznek, ahol rendkívül nehéz szociális helyzetben vannak, ez egy hatalmas segítség tud lenni. Milyen egyetemi élet várja itt Pécsett a hallgatókat? Amire nagyon büszkék vagyunk, az az, hogy az elmúlt jó pár évben a Pécsi Egyetemi Napok például egy 2-3-4 éves ciklusokban került megszervezésre. Ides tovább 4 éve minden évben meg tudtuk szervezni a Pécsi Egyetemi Napokat, amely oroszlán részét képezi a nem csupán az egyetemisták számára biztosított kulturális közösségi életnek, de talán a régió legnagyobb könnyűzenei fesztiváljaként is most már becsatlakozott ebbe a körbe. Ezen kívül a gólyabáló, gólyatáborok nyilván ugyanezt a célt szolgálják meg, illetve hogyha időrendben haladunk ugye a felvett hallgatók tekintetében, akkor a gólyatábor az az első olyan impulzus, olyan közösségépítő kulturális esemény, amelybe ők be tudnak csatlakozni, kiegészítve azzal, hogy ezt a rendkívül bonyolult ösztöndíjrendszert, vagy akár a tanévkezdéssel kapcsolatos tanulmányi adminisztrációs oktatás szervezési nehézségeket ott már el tudják sajátítani. Nagyon szépen köszönjük az információkat. Én köszönöm.